karakterkészítesz, vome! Sziasztok! A mai videóban karaktereket fogunk készíteni. Mielőtt elkezdem a videót, lájkolj és iratkozz fel, köszi! Az első jelentkezőnk Bohorka lesz, nemrég kiraktam egy shorts videót, hogy hogyan nézzenek ki a karakterem és mi legyen a nevük szintén. És csak egy komment jött, szóval sajnos elkezdtem, mert nem több napot vártam, szóval elsőnek én nem gondoltam túl sokra. A lány azt írta nekünk, hogy legyen szőke az első számú karakterünk, szóval megadjuk neki ezt a szőkeséget, és nem tudom amúgy, hogy melyik haj legyen, de ez a hosszú biztos, hogy ne. Jó, megtaláltam a tökéleteset, szerintem ez jó lesz. Én nem akarom túlvariálni, mert mindig túlvariálom ezeket a félbevalókat, szóval most maradjon ez a kis egyszerű. Nem emlékszem pontosan a nevére, de itt ki fogom rakni nektek, hogy mi volt a kommentje. Nem ért mindenre kommentet, amiket én kérdeztem tőletek, szóval nem baj, mert így én is tudok kreatívoskodni egy kicsit. Rengeteg órát eltöltök a karakterekkel, meg a házak építésével, szóval igen, kicsit túlzásba szoktam benne, de mindegy, legalább jól érzem magam. Itt épp azt láthatjátok el, hogy babrálok. Nem mondhatok nektek túl sok részt, ne legyen olyan hosszú ez a videó. Itt épp azt keresem, hogy melyik száj legyen, de szerintem ez jó. Én majdnem mindig ugyanazokat a szeplőket szoktam beállítani, mert ezt írta nekünk ez a gyönyörű kommentelünk, hogy legyen szeplős, szóval miért nem. Itt épp azon gondolkozok, hogy melyik szeplő legyen, de már meg is találtam, hála azért. Még itt beabrálok még többet, azért megköszönöm, hogyha megnyomod a feliratkozás vagy a lájkolás, mert nem sokára meg vagyunk 100-an, és én ezt nagyon megköszönöm, mert úristen, nemrég kezdtem a videózást, és már is 100 feliratkozó, ez nagyon sokat jelent nekem, szóval köszi, ha megteszed a kedvemért. Amúgy láttam, hogy nagyon-nagyon tetszett nektek a videó, és 1000-en néztétek meg, és nem is vagyunk 1000-en csatornán, szóval amúgy nagyon-nagyon sokat jelent nekem. És láttam, hogy rengetegen megnéztétek az Avatar World-ös videómat, és kommentek is jöttek alá, szóval láttam, hogy megvan a 15 like, szóval lesz folytatás, ígérem, de még az nem készült el, de addig tokaboka lesz, mert inkább az a sorozatom, nem a sorozatom, hanem a csatornám lényeges, szóval ja. Igen, megbántam, hogy nem raktam rá kendőt, de mindegy, és már el is készültünk az első karakteremmel, szóval nice. Kövi, nem fogok beszélni, de aki nem tud olvasni, ennek azért elmondom, hogy a következő egy anyuka lesz, aki nem más, mint Márta. Hát most ezt a nevet találtam ki, mert az agyamban nem szállt bele sok anyuka név, szóval bocsi, anyukák. Ja, szóval itt azt láthatjátok, hogy még többet babrálok. Annyira most nincs szó az agyamban, amiket mondok, szóval a videóban rengeteg ugyanolyan ismétlődő szavak fognak kijönni a számon, szóval bocsi. Itt a szemén gondolkozok, de anyukának is ugyanazt a szemet fogom választani, mint Dorkának. Aztán itt nem tudom, mit babrálok, de meg is oldottam. És inkább csak mutogatom nektek, hogy miket rakok rá, hogy aki nem tud dönteni, vagy csak néző videóimat, azokat. Hát ha kicsit felvidítom, hogy ők is játszanak, nem pedig csak YouTube-ozzanak. Mondjuk nem baj, ha YouTube-oztok, mert többen leszünk, de azért, na érted, mire gondolok. Ja, szóval lesz majd, amikor inkább húsban maradok, hogy nézzétek, mit csinálok. Nem fogok zenét rakni a videóban, mert úgy inkább nem hallanátok, amit mondok, szóval ha valaki azért nem nézi a videót, mert nincs alatta a zene, akkor kapcsoljon be magának valami, nem tudom, Kákevinit meg Vinit, ami most trendi, ezt nyomja a videó alatt, nem mintha én nem ezeket hallgatnam, mert nem gyerekdalokat hallgatok, de igen. Lesz kérdezfelelek videó is, kicsit később, ha meg lesz a 100 feliratkozó, szóval aki akar kérdezfeleleket, ez eddig nyomja. Amúgy inkább nem a videóba beszélek a tokabokáról, hanem inkább így a izéről, de a többi dologról, ami a csatornámról vonatkozik, de amúgy már el is készültünk az anyukával, szóval nem fogok túl sokat beszélni most már a videó, szóval nyugodtan lenyugodhat. Közben itt nagyon nagy szélvihar van, amúgy írjátok le kommentbe, hogy nálatok hány fok van, én most nem tudom pontosan, de ki fogom írni, és nagyon kisebb szélvihar van, mert itt rengeteg szélvihar van, szóval ja, itt a következő az a Puka lesz Levente. Igen, bocsánat, hogy az elején nem beszéltem annyit.
Itt épp azon gondolkozok, milyen színű legyen a haja. Biztos, hogy nem zöld. Ha meg lesz ezen a videón a 20 like, akkor a következő az a házberendezés első része lesz, mert rengeteg rész lesz, mivel én inkább több óránál töltök időt a házberendezésre, mert ez a legfontosabb. Nem fogom megmutatni, miket viszek be a házamra, mert ez 5 év lenne, mire beviszek mindent, szóval csak így majd készállapotban, meg így építés közben több részt is látni fogtok, amiben rendezkedek a házamban, de addig beszélek is arról, hogy mi készül éppen itt. Ja, itt egy fölbevalót készülök berakni a fülébe, hogy emósnak tűnjön, de hát nem sikerült. Itt egy igazi művészi órat fogunk neki beműteni, hogy legyen a szép piros Rudolf óra. Jó, nem annyira, de na. Itt szemöldököket nézek, de már meg is van, szóval nem tart olyan sokáig. Inkább az, hogy ilyen kicsit nyomott arca legyen, meg ilyen lapos, hogy nem akar semmit se csinálni, meg ilyen uncsízik, nem tudom. Aztán itt nem tudom, mit csinálok, de gondolkozok, hogy mit csináljak, azt jól megfogalmaztam. Amikor csöndben vagyok, akkor a videó alatt remélem nem copyrightos zene megy. Tokaboka készítők, léci, mondjátok meg, hogy nem copyrightos zenét raktatok be a karakterkészítés alá. Jó, most hallgassátok egy kicsit. Ja, szóval aki nem hallotta, az veresse maxra a hangerőt, és hallgassa meg még egyszer ezt a részt. Itt amúgy nem sokára elkészülünk a karakterünkkel, már csak egy ruhát választunk, ami nekem a legtöbb időbe tart, de már meg is találtam. Nem sokára a videó végére érünk, szóval megköszönöm, hogyha dobtál eddig egy lájkot, vagy nem. Itt közben majd megtörtént a csoda, hogy amit már említettem, hogy végül nem ez a haj került ide, hanem egy másik, mert nem tetszett igazán ez a felfogott haj, mert nem is szoktam annyira használni, szóval inkább ez. Problémát megoldva. Szóval itt elkészültünk, remélem tetszett a videó, ha igen, veress egy lájkot, iratkozz fel, kövi videóban találkozunk. Addig is legyen szép napod, ne üssön el egy kocsi sem. Puszi! From the bottom to the top of my life.